Most kérem szépen, gyermekeim, a 4 év alatt körülbelül 10-szer elmondtam, hogy nem hátulról másoljuk ki a Márkó, kivárlak a teremből. Nem hátulról másoljuk ki. Érettségén mit fog csinálni, gyerekem? Öltösen leérettségizem. Das mit dem Perfekt? Das geht noch nicht perfekt. Fliegen? Geflogen. Most kérem szépen, gyermekeim, most meg kell mondanom, jó lenne, hogyha ne kellene tanulni. 4 év alatt nem volt egy olyan dolgozat, hogy nem lett volna egy. És most egyedül az Adrián, aki 2-esre megírta. Adrián, benned is nagyot csalódtam most. Oh, gyerekek, where is Ákos? Is she here? Yes. Nem volt házik? Nem. Hát ilyen nincs. Ilyen biztos, hogy nincs a gyerekek. Tanárnő, hol vannak a dolgozataink, amit már 2 hete megírtunk? A dolgozatok? Sajnos azt ott hagytam. A kisfiamnak a speckó számítógépe. Ne haragudjatok, gyerekek, de megígérem, hogy jövő héten hozom. Jó lesz úgy? Jó lesz. Gyerekek, miért vagytok ma ilyen nagyon-nagyon lusticiák? Most komolyan mondom, gyere. Talán, Tessék, Nikoletta. szerintem, hogyha nem járna senki külön tanár, az nem lenne egy nyelvvizsga sem. Miért így van? Gyerekek, itt valaki nyelvvizsgázni akar, gyerekek? Ez az osztály alap-közép haladó szinten van. Ha itt valaki nyelvvizsgázni akar, Talán ezt nem azért mondjuk, hogy igen, annyit tudok rá mondani, Nem hogy mindig bruhaha, kell. gyerekek, bruhaha, ennyit tudok rá mondani. Elnézést az órák zavarásáért, kérem az osztálytitkárokat és helyetteseiket, hogy a következő szünetben fáradjanak a naplószoba elé. Köszönöm. Nem értem ezt a osztályt igazából most. Megint arra törünk, hogy megverik a 3-11-es osztályt egy oldalon. Elnézést, tanárok, késésért. De kicsit egyszer késel, de te mindig késel. Nem tudom. Még egyszer sem értem a nulladikra. Mi az, hogy nem tudsz fölkelni? Jó. 18 perc késés, aztán majd lassan kijönnek akkor az igazolvány óráig. Én szívem vagy. Múlt héten is volt az a 3, különböző is. Itt van ez a kötekcsekk, fizesd be. Hát már én is eltartozom, hogy 40 000 az iskolában. Ilyen. Jelössétek, hogy melyik fősok, és jaj, jó. Csend, de gyere most már. Hát hihetetlen. Itt jövök, kiteszem értetek a lelkemet, harcolok az igazgatóval, az igazgatóhelyettessel, próbálom Parkovics tanárrat jobb belátásra, ne bukjon meg a fél osztály, és ti ezt beszélgettek osztályfőnökkel. Ez ugyanolyan óra. Ugyanúgy itt kell lenni, részt kell rajta venni. Különben honnan tudjátok, hogy jövőre melyik felsőoktatási intézményt válasszátok? Csak úgy majd kipattanik az isteni szikra fejetekbe? Nem. Bizony a biológiában nekem is volt olyan része, amit nem tudtam csak úgy, hanem bizony elolvastam egyszer, aztán elolvastam még 2-szer, és 5-dikre, amikor félelmesen elolvastam, akkor értettem meg. Igen, van ilyen is. Nem, ha valami elsőre nem megy, akkor azt nem kell egyből feladni.